Támadás napján az elkövetővel egy időben a korláthoz lépett, egy nagy darab nézelődő egy hölgyel, aki elég furcsán viselkedett, szinte belebújt, belemarkolt az oldalába. Gondosan ráléptek a kordon talapzatára, így biztosítva, hogy a kordon kitámasszák. Hogy miért? Hogy a testőrök az első lövés után ne tudják leteperni az elkövetőt szemből. Az elkövető a tette előtt szemkontaktust vett föl a korlátot biztosító személlyel. Korlátot tartó szemébe a mellette lévő hölgy teljes testsúlyával belekapaszkodva kitartottak a legvégsőkig, tartva a kordont. Ha kezet szeretnék fogni egy miniszterelnökkel, vagy akár egy popstárral, nem valószínű, hogy belebújok, bár mellettem lévő hónaljába is teljes testsúlyommal a korlátot támasztom. Számomra ez csak egy feltételezés, de egyértelművé válik, hogy az elkövető nem egyedül teljesítette ezt a bűncselekményt.